A karácsonyi teasütemények nélkül nincs is igazi karácsony. Sokszor az asztalon hevernek, és a kutyát alig várja, hogy valamelyikbe beleharaphasson. Ezért direkt olyan teasütemény receptet osztok meg veletek, ami kutyáknak való. Kurkumával és ánéssal megbolondítjuk. Nem csak finom, hanem egészséges is. Nem tudod, hogy milyen desszertet készíts karácsonyra emberbarátaidnak? És nincs is nagyon időd meg kedved a sok bíbelődéssel? Inkább azt a kis időt szívesebben a kutyáddal töltöd. Ezért olyan recepttel érkezem, amit nagyon egyszerű elkészíteni. Nagyon finom és könnyed, és még nincs is szükség az alaptésztához. Viszont még kérekérzést hozza ki belőled. Végül olyan témával is érkezem, mint a szilveszter. Beszélni is fogok a fontosságairól. És egy gyakorlatot is bemutatunk a kutyámmal, ami nekünk bevált, hogy hogyan lehet rászoktatni a furcsa, zavaró és hangos zajokra, hogy ne féljen. Kurkuma. Többek között erősíti, támogatja az immun és az emésztőrendszert, normalizálja a vércukorszintet, a jobb felszívódás érdekében az etetést olajjal kombinált. Ánizs. Antimikrobiális, gyulladáscsökkentő és köptető tulajdonságokkal rendelkezik, amelyek segítenek problémák, légúti és gyomorbélrendszeri betegségek esetén. Ha házi májkrémet szeretnél készíteni a kutyádnak, akkor nézd meg a Kutyafagylalatok és májkrém című videómat, amelyben megosztom a receptet. A linket a jobb felső sarokban és a leírásban megtalálod. A májkrémet persze többféle májból is megcsinálhatod. Én a napokban marhamájból és disznózsírból készítettem. Az összes hozzávalót összekeverem és kézzel gyúrom, amíg sima tésztát nem kapok. A munkafelületet megszórom kevés liszttel, kinyújtom a tésztát és kiszaggatom a formákat. Ezután 150 fokos légkeveréses sütőben 30 percig sütöm. Ha megfelelően kiszárítod, akkor sokáig eláll. Ha viszont nem akarod teljesen kiszárítani, akkor a hűtőszekrényben tárold, és 2 napon belül legyen elfogyasztva. El ne felejtsétek a 4 lábú barátaitok a kutyapajtásait is megajándékozni. Először a vajat felolvasztom a mikróban. Ezután félreteszem, mert majd csak a legvégén kerül bele a tésztába. A sütőt beállítom légkeveréses funkcióra és 175 fokos hőmérsékletre. Elővettem egy kapcsos sütőformát, aminek az átmérője 24 és magassága 6,5 cm. A karikát először megkentem napraforgóolajjal és megszórtam kristálycukorral. Én azt ajánlom, hogy először a karikát csatoljátok az aljához, és csak utána jöjjön az olajos cukros folyamat. Mert nálam pár csepp megolvadt cukor csöpögött le a sütő aljára. A forma alját bélelt kisütőpapírral. Az üstbe 6 darab tojást, kristály és vaníliás cukrot adok, majd közepes fokozaton elkeverem. Utána alacsony fokozatra állítom a robotgépet. Ezután óvatosan hozzáadom a krémtúrót és a tejfölt.
A lisztet és a sütőport külön tálba összekeverem, majd beleszitálom a masszába. Az összekeverés után az üst széléről lekaparom a maradék lisztet, és még egyszer alaposan megkavarom. Hozzáöntöm az olvasztott kihűlt vajat, és szépen lassan egyneműsítem. Így elkészült a tészta. Most már nincs más dolgom, hogy beleöntsem a stabil sütőformába. Körülbelül 50 percig sütöm. Ha készen van, hagyom teljesen kihűlni. Majd csak a kihűlés után távolítom el a karikát. Valamilyen eszköz segítségével fordítsd meg a süteményt, hogy szépen óvatosan el tud távolítani a sütőpapírt, és olyan tányért vagy torta alátétet vegyél elő, amivel szeretnéd a vendégeknek tálalni. Ha gondolod, szórd meg porcukorral. A süteményt hűtőben kell tárolni, és 2-3 napon belül el kell fogyasztani. Érdemes előző nap elkészíteni, és másnap felvágni. Így még finomabb lesz, mivel jobban összeérnek az ízek. Kutyák sokféleképpen tudnak alkalmazkodni, de természetesen ösztöneik megmaradnak. Ezek közé tartozik a veszélyes helyzetekből adódó menekülés is. A kutyák nem tudnak mit kezdeni a durrogó és sistergő hangokkal, ezért gyakran pánikszerűen és ösztönösen menekülnek. Hosszú távon a szilvesztertől való félelem hatásai a négylábú barátaink életére is negatívan hatnak. Ez a veszély oda vezethet, hogy a kutya már nem csak a szilveszteren történő durrogásra reagál, hanem ez a félelem átalakul általános félelemmé. Megijedhet egy becsapódó autóajtótól, felhúzott és leengedett redőnytől, gyerekek sikoltozásától, tapsolástól vagy más hirtelen fellépő zajoktól. A szilveszter által a kutya és a gazdi életminőségének romlását is okozhatja. A kutyának az ezzel járó krónikus stressz nem csak további viselkedési változásokat, hanem immunrendszer gyengülést is okozhat, sőt többszörös szervi károsodáshoz is vezethet. Érdemes a kutyával együtt lenni, ölelni, simogatni. Ha képes rád figyelni, akkor érdemes valamit közösen tevékenykedni. A beszélgetés formájában történő figyelem is nagyon támogató lehet a kutyának. A kutya egyedül vagy figyelem kívül hagyása fokozhatja a félelmet. Kérlek, ne hagyd egyedül a kutyádat, kínálj neki testi közelséget. A fizikai kontaktus segíthet a kutyának jobban átvészelni ezt a helyzetet. Ügyelj arra, hogy a kutyád ne érezze magát zaklatva. Sok kutyának elég, hogy az ember lábán vagy karján fekszik. Kapcsolj be zenét vagy televíziót. És hogyha vannak redőnyeid, akkor húzd le őket. Készíts finomhúsis jutalomfalatokat és tevékenységi játékokat. Használj kellemes pihentető illatokat és segítő gyógynövénykészítményeket. Kínálj fizikai kontaktust, például ölelést, simogatást vagy masszírozást, persze csak akkor, hogy a kutyád jól érzi magát vele.
Ha teheted vagy akarod, akkor autózzatok az autópályán. A motor hangos zaja elfeledteti vele a távolabbi zajokat. A stresszesen viselkedő kutyákat szilveszter előtt néhány nappal, utána és körülbelül 1 hétig legyen rajta a hám pórázzal illesztve, hogy a szökést meg lehessen akadályozni. A gyakorlatokat megmutatom a kutyámmal, hogy mi hogyan készülünk a szilveszterre. A gyakorlatokat érdemes már kölyök korában elkezdeni, de ami késik, az nem múlik. Mindenféleképpen szilveszter előtti hetekben kezdjétek el. Ezt a félelmet nem szabad figyelmen kívül hagyni. Legyen otthon elegendő jutalomfalatotok. A leírásban megosztok 2 házi jutalomfalat receptet, amelyekkel érdemes az ilyenfajta gyakorlatokat húsos ízekkel végezni. Maradj laza, az nagyon fontos. A kutyád legyen körülötted, hogy lásd, hogyan reagál a zajra. Vegyél elő egy fémszitát, először alacsony magasságban dob le, és fokozd a magassági szintet, hogy lassan hozzászokjon a zaj erőségéhez. Ha nem szalad el és nem reagál rosszul rá, akkor rögtön dicsérj jutalomfalattal. Ha viszont igen, akkor addig dobáld a szitát, míg nem közeledik. Ha megbarátkozik a helyzettel, akkor dicsérd és jutalmazd finomsággal. Nyugodtan dobálhatsz közé jutalomfalatokat, hogy összekösse a zajt a jó élménnyel. Majd vegyél elő egy tálat, amibe bele tudod rakni az evőeszközöket, és a távolban zörgesd őket, és közben jutalmazd a kutyádat. Tedd le a földre, és hagyd ott, hogy megbarátkozzon vele. A kanalakat dobáld a földre, és folyamatosan jutalmazd. Lehet a gyakorlatot úgy is elkezdeni, hogy egy nagyobb darab szárított húsdarabot teszel a kosarába, és hagyd, hogy rákcsálja, ami által saját magát megnyugtatja, kicsit ellazul tőle, és a gyakorlatot lassan elkezdheted az evőeszközökkel. Majd kapcsolj be zivatar és tőzijáték hangot a telefonodon, vagy bármilyen eszközön, ami által jól lehet hallani a dörgést, és folyamatosan adj neki finomságot, hogy ezt is összekösse a jó élménnyel. A gyakorlatot ne vidd túlzásba, főleg, hogyha nagyon félős a kutyád. Minden nap egy kicsit, és minden nap különböző hangokkal gyakoroltasd. A kutyád legfinomabb falatjaival kezd el a tréninget, hogy össze tudja kötni a furcsaságot a jó érzéssel. Ezáltal megtanulja, hogy nem kell félnie. Ezt a feladatot kipróbálhatod idősebb kutyákkal is, de ha nem vált be, akkor viszont szükség van egy jó kutyaoktatóra. Remélem, tudtam nektek segíteni ezzel a videóval. Gyakoroljatok, és készítsétek el a kutyagazdi finomságokat. Találkozunk 2025-ben.
Kellemes ünnepeket és sikerekben gazdag új esztendőt kívánunk mindenkinek!